Blackstar. Amikor elkezdtem az egészet, még nem tudtam, hogy én merre állok arccal itt a terep kerekén. A bandában az srácokkal letrottuk mi a teret. Nem volt abból semmi cink, ha nem tudtam a neved. Így ment ez még pár évig, majd felnőttem én. Szar helyzetben észreveszed, merre vissza vér. Iskolából rossz társaság, ebben mentem bele. Egyik aznak közülünk hamar tele lett a feje. Ült és érte 3 évet, ezért mondom én, hogy kéretette bárhogy nehezen jön vissza a fény. Az ima mindig hatásos, de jobb, ha azt is tudod. Ha elborul a kártyavár, az egész körte bukod. Ha bekastáztál valamit, a szoper rossz káresz. Megkereslek, visszaveszem, minden rossz prál lesz. Rosszban lenni velem, testvér, maga egy rémálom. Bosszú álló panelpatkány, a szavamat én állom. Hogy volt merszed? Mi testvérek vagyunk? Azt megmerted ezt csinálni? Van egy rettenetes nyomortanya Budapesten, gyakorlatilag pár méterre a TEK és a készenléti rendőrség bázisától. Olyan állapotok uralkodnak, amit önök elképzelni sem tudnak. Zugló után Rákos ment a zugró. Elkurvult az egész környék, oda lett a nívó. Régebben egy nézésük már pattant fel a keze. Panelgrandos csótány vagy, kinek leszakadt a feje. A politika olyan, mint egy rosszul megfett pálesz. Kihullik a fogad, hanem a végbeled lesz tágesz. 20 forintét szó nélkül becummantod a brét. Oda lett a munkás, hitelen rabolták a pénzt. Régebben mi nálunk, tesó, nem volt ennyi smafu. Szent kereszten kukázott a paraból a batyú. Üzletelhez vár, hogy nálam a testvériség tabu. Hátba szúrlak hamarabb, mint hogy nekik legyen kapu. Lehettek ti akárhányan, úgysem lesz egy para. Gábri tesó fejbe rúg, a pofádnak megkapa. Ne feledd el, papa, a lemezem soha nem lesz tele. Kihalt az a kultúra, amit képvisel a fele. Az a baj, hogy nem tudja, hogy mit. De tényleg fogalmas itt. Azt hiszi, hogy ettől megmeleg. Rúgjad fejbe, tesó. Rúgjad, ott van, feküdjön. És megbaszom a szárat, te köcs. Blackstar.